Nem is jutok szóhoz, ekkora hegyet még soha nem láttam itt a decken. Ki sem merem nyitni az ajtót. 5. éve mióta itt lakunk. De ki ne nyisd az ajtót, hát én nem akarom, hogy bejöjjön. Én csak azt láttam, hogy a korláton összegyűlt. Rengeteget ide hordott a szél. Hát a korláton is nagyon sok, de fele magasságig ér a grillnek. A grill feléig be van lepve hóval. És ez is hó még. Tehát itt a föld, vagy a padló. Úristen, hát ez Itt ennyi, ahol? 60 centi magas. Nem tudom, és ez tegnapi 11 órakor még nem esett. Ki tudom nyitni az ajtót csak. Most be kéne játszani a Deltának a zenéjét. A szomszédot még nem láttam, így szerencsé, hogy letolta a havat, de